Húszat. Kontra két csas lesz. Ha mit számít? Hát még bele kell jönni. Ő úgyis szilvár marad. De bazd meg, ilyenkor fogyám kez is. Egy van tetőn, egy kempel tetőn, és a másik meg alapvető. Ügyes volt, flash, van a bomba. Vagy nem? Ja. Okay. Flash az AFK-t látszik. Ne éges már. Telefonálod magad Rákosra. Ki flashen a gecibe. Hol van ez egyáltalán? B-nél vagy hol? B-n a izéba. Kiszba, mi ez? Nem tudom. Amúgy állna a bomba, hogy B? Oh. Hey. Nem itt? Ja, az Ezt hol a hova faszomba rakta? rakta fel? Na szép. De miért engedtétek le és csúszni? Ilyen núbok vagytok? Megyek, nézem, Sky akkor Black hónap jössz lecsúszol. hülyéskedni velünk, megyünk szaromra, blokkok, hülyé, beldobjuk egy, meg ilyen.